Figyeljétek, mit találtam. Láttatok már ilyet? Szerintem ez egy híres Gilisztosaurus rex. Na jó reggelt, sziasztok! Itt vagyunk a második napunkon Phuketen, és a mai napra az volt a tervünk, hogy robogóval szépen lecsorgunk a szigeten, és megnézzük a legszebb partjait Phuketnek. Viszont az időjárás közbeszólt, ugyanis szakadó esőre ébredtünk, majd egy pillanatra elállt, úgy tűnt, mintha elkezdenek kitisztulni, és most megint jön egy óriási vihar, szóval elég dinamikusan változik az időjárás, így nem igazán van értelme robogóra pattanni és elindulni partokat felfedezni, miközben folyamatosan ránk szakad az ég, úgyhogy valami más tervet kell mára kitalálni, és igen, megérkezik az eső közben itt mögöttem. Szóval valami mást fogunk csinálni a mai napon, vagy lehet, hogy pihenni, ami megint csak rám fér, ugyanis lassan 2 hete beteg vagyok, és még mindig halljátok, milyen orrhangom is van. Úgyhogy az utazás ezzel jár, főleg esős évszakban kiszámíthatatlan. Na mindegy, alkalmazkodnunk kell. Kicsit kezd alább hagyni az eső, úgyhogy kimerészkedünk a 7-Elevenig, aztán meglátjuk, hogyha jobb lesz az idő, akkor lemegyünk a partra. Ugye, Miki? Ha jobb lesz, kimegyünk a partra? Igen. Kösz! Nézzük meg, hogy mit tudunk venni 100 bahtból a 7-Elevenben. Na, meg is vagyok. Nézzük meg, mit vettem. Egy kis nasolnivaló, egy kekszecskét, egy Cola Zero-t, egy vizet, egy chipset és egy gumicukrot. Azért elég durva, ez mind 91 baht volt, tehát még vissza is kaptam 9 bahtot, kevesebb, mint 900 forint. Nem semmi. Most itt estére egészen kellemes lett az idő, már egy ideje nem esik az eső, és most láttunk egy szőkehajú nőt, ahogy a rendőrök megbilincseltek és elvittek, valószínűleg nem tudom, nem viselkedett szépen és nem fizethetett, vagy én nem tudom, hogy mi történhetett. Az elmúlt időszakban, mivel nem volt jó idő, römisztünk a Mikivel, a tegnapi rettenetes veresége után ma egy picit ügyesebb volt, és egy kicsit tudott nyerni, de nem nagyon. Úgyhogy most örül a feje a srácnak. Sétálunk egyet a parton, megnézzük, hogy hol fogunk tudni vacsorázni, és csak reménykedünk, hogy holnap ennél sokkal, de sokkal jobb időnk lesz, és újra fel tudjuk fedezni a sziget legjobb partjait, ami mára volt betervezve, de nem jött össze. Szóval nézzétek meg, már majdnem kék az ég mögöttem. Óriási. Na de mindegy, van még egy dolog, amiről szerettem volna beszélni. Phuket teli van orosz turistákkal, vagy hát nem is feltétlen turistákkal, szerintem ezek itt élnek egy jó páran, és kicsit úgy érzed magad, mint hogyha nem is Tájföldön lennél, hanem Oroszországban. Természetesen ezzel semmi probléma nincsen, de azért néha megengedhetnének egy köszönést a liftben, vagy egy mosolyt, mert nem igazán szeretnek sem mosolyogni, sem köszönni. Illetve a kiszolgáló személyzet is átvette. Feltűnően morcos, nem olyan kedves, mint ahol ezt mindvégig tapasztaltam. Így van, tehát mint hogyha átvették volna ezt a stílust. Szóval, ja, minden esetre itt vagyunk ismételten a Caron Beach-en.
Figyeljétek, mit találtam. Láttatok már ilyet? Szerintem ez egy híres Gilisztosaurus rex. Figyeld, mi a fene ez? És él, és mozog. Nagyon durva. You like? Survive. Yeah, it's... Oh, it's nice. Wow. Ez óriási. Kimosott egy gömbhalat a tengerpartra, és itt a srácok próbálják megmenteni, de szerintem nem igazán van már életben, és negyedjére próbálják visszadobni a tengerbe, de mindig kimossa a felpuffadt gömbhalat a partra, de nagyon lelkesek. Egészen humoros. Szegény halacskát sajnálom, de ahányszor megreptették már, az elég durva. Nem adják fel. Figyeld, hopp! Nem megy. Ott a kis gömbhal. Na, próbáljátok meg újra. Azaz. Azaz. Most biztos sikerülni fog ötödjére. Egészen mélyre megy be. Azaz. Nem mérgező, fogja csak. Jú! Micsoda dobás! Hát ez csodálatos. Szép munka. Aztán lehet, hogy én értelmezem félre az egész szituációt, és nem megmenteni akarják, hanem eltemetik. Nem tudom, de minden esetre én jól szórakoztam ezen. És természetesen megint elkezdett szakadni az eső, úgyhogy teljesen véletlenül bemenekültünk egy olasz pizzériába. Az az igazság, hogy másfél hét, majdnem 2 hét után már jól esik egy picit másfajta kaját is enni, úgyhogy a mai vacsora pizza lesz. Na, erre a 2 pizzára fizettünk olyan 800 batot, tehát kicsivel kevesebbet, mint 8000 forintot. Szóval azt nem lehet mondani, hogy olcsó volt, hiszen ez már majdnem egy ilyen európai ár. Viszont tényleg jól esett. Már lassan az utazás végén itt azért már egy picit jobban esik az, hogy nem tájkaja volt, mert hiába nagyon szeretem a tájkaját, de ennyi idő után már azért jól esik valami más, egy kicsit hazai ízvilágot is megpróbálni. De hát figyeljetek, McDonald'sot se tudnék minden nap enni. Na jó, azt lehet, hogy igen. De írjátok meg kommentbe, hogyha ti voltatok már amúgy bárhol hosszabb ideig, akkor nem csaltatok és ettetek egyszer egy hazai ízvilágú kaját. Na mindegy. Közben el is állt az eső, úgyhogy kijöttünk még sétálni egyet itt a bazárokat megnézni, meg körbenézünk, hát ha tudunk valami jó dolgot vásárolni. Jó reggelt! Na hát az imáink nem lettek meghallgatva, ugyanis ma is szakad az eső, és ahogy néztem az előrejelzést, még lehet, hogy rosszabb is lesz, mint a tegnapi nap. Szóval ki kell találni valamit, mert ez így nem jó. És egy picit csendesedett az eső, úgyhogy ez a megfelelő időkapum ahhoz, hogy elinduljak robogóval, és megnézzünk valamit. Viszont előtte beugrok a 7-Elevenbe, és veszek egy jó esőkabátot, mert az előrejelzés szerint ennél az esőnél csak durvább lesz. Úgyhogy gyertek!
Az eső már megint esik, de attól függetlenül induljunk el, és nézzük meg a legjobb partokat. Aztán majd elmondom nektek, hogy mi a tervem. Na jó van. Csöcs. Szervusz! Ez a gyönyörűséges part, ez a katapart, ami közvetlenül a Caron mellett van, de hogy őszinte legyek, nem vagyok benne biztos, hogy sok értelme van tovább menjek. Én megpróbáltam, de nézzétek meg, szakad az eső, semmit nem láttok a partból. Az eredeti tervem az volt, hogy eljövök, és attól függetlenül, mivel én már jártam itt, megmutatom nektek a partokat. De hát az az igazság, hogy minek menjek tovább, hogy ott álljak az esőben egy életnagyságú óvszerként a parton. Tehát egy Durex reklám vagyok, egy lábon álló Durex reklám. Szóval valószínűleg el kell, hogy könyveljem, hogy az utolsó 2-3 nap az utazásnak egyszerűen nem úgy jön össze, ahogy tervezi az ember. Ez benne van a pakliban, ezzel jár az utazás, ezzel jár az, hogyha bevállalja az ember azt, hogy az esős évszakban érkezik Tájföldre. Mert megvan az esélye, nem néz ki ám mindig így Tájföld az esős évszakban. Még mindig azt mondanám, hogy nyugodtan utazhat az ember, de sosem nulla annak az esélye, hogy így jársz. Én, amikor utoljára Phuketen voltam, akkor csak Phuket környékén volt a szállás, nem voltam abszolút Bangkokban, és a 2 hétből vagy 20 napból szerintem 6 vagy 7 napon keresztül ilyen volt az időjárás. Ez váltakozott azzal, hogy egy picit csendesedett, majd utána ismét rákezdett. Tehát konkrétan, mint most. Amúgy nézzétek meg a színét a víznek. Elég undormányos gány. Szóval ez van, srácok. Sajnos nem tudom nektek megmutatni Phuketet a legszebb, vagy hát legalábbis Phuket partjait a legszebb formájában. Ennyi. Ez egyébként a utolsó napunk, teljes napunk itt Phuketen. Holnap délután már utazunk Bangkokba vissza, majd utána pedig haza Bangkokból még lesz egy nap, és nagyjából ennyi a tájföldi utazás. Én még mindig azt mondom, hogy elég szerencsések voltunk, vagy vagyok, mert az utolsó 2-3 nap csak ennyire vészes, élvezhetetlen. Na mindegy. Ez van, srácok. Szóval azt hiszem, hogy visszamegyek a szállásra. Ne haragudjatok. Rommáztam. 6 óra elmúlt, és ahogy láthatjátok, még mindig esik az eső. Konkrétan egész nap nem állt el 5 percre összesen az eső, szóval nem tudtam továbbra sem semmit csinálni ezen a napon. Viszont legalább nagyon szépen bepakoltam a táskámat holnapra, meg már a hazaútra is, szóval legalább ezt letudtam ebben az időben, és még mindig reménykedek, hogy holnap egy fokkal jobb lesz, és legalább reggel tudunk még egy utolsót csobbanni. Na de mindegy, így jártunk. Minden esetre most beülünk ide mellénk az étterembe vacsorázni,
és megint csak ebbe a napba sajnos nem fért bele semmi más, mint rendrakás és csak chillelés, úgyhogy nagyjából ennyi. Az egyetlen egy jó dolog, amit tudok mondani, hogy az elmúlt 2 nap, mivel szó szerint nem csináltam semmit, ezért egy fokkal jobb a hangom, kevésbé fáj a torkom, az arcom, úgyhogy ennek is megvan a jó oldala. Na menjünk, együnk valamit. Srácok, ha már itt maradtatok a videó végéig, akkor lenne egy apró kérésem számotokra. Mégpedig az, hogy mi lenne, ha feliratkoznátok, dobnátok egy lájkot, hype-olnátok, megosztanátok az ismerőseitökkel, és írnátok egy kommentet a videóm alá. Csak ennyi. Köszi!